Kedves vízöntő, üdvözöllek az októberi kirakásodban, megnézzük, hogy mi vár rád ebben a hónapban, fogunk nézni neked szerelmet, karrierstabilitást, anyagiakat és kihívásokat. 3 kategória lesz, mindegyikhez időkód, úgyhogy tudsz ugrálni. Ha valamelyik nem a te üzeneted, akkor attól még a többi lehet a tiéd. Ugye ezek általános energiák, tehát hogyha nem neked szól, engedd el, valószínűleg valaki másnak szólt, és nézd meg mindenképp az összes jegyet, tehát ne csak a napjegyedet nézd meg, hanem a holdat, aszcendenst és talán a Vénuszt is. De nem is húzom tovább az időt, nézzük, hogy mit mutat neked a kártya. Tehát, október vízöntőnek, mit látunk itt a vízöntőnek? Lehet ez egy kicsit hangos nektek. Talán jobb. Még mindig hangos, nem tudom. Elnézést itt a beállításokért. Na, így jó lesz. Tehát nézzük, hogy mi van itt vízöntőnek. Vízöntőnek október 3 kategória, szerelem, karrierstabilitás és kihívások. Mit látunk itt a vízöntőknek? Egybe akartam csinálni ezt a videót, de hát a többi levegőjegyel, de nagyon hosszak lettek a kirakások, mert nagyon részletesen belevegyünk a dolgokba, úgyhogy külön találod meg a többi jegyedet ez alkalommal ebben a havi kirakásban, úgyhogy nézd meg azokat is mindenképp. De nézzük, vízöntő, szerelem. Wow, oké, kejhekásza, jó kezdet, anyagiak. Oké, remete. Nem rossz, nem rossz. És kihívások. Oké, kardok ásza, tehát lehet, hogy nehezedre esik lépést tenni ebben a hónapban, attól függ, hogy mivel. Meglátjuk, hogy érzelmi területen karrier, vagy mi ez neked. De úgy látom, hogy nehezedre esik vagy kommunikálni, vagy lépést tenni valami felé. Összességében a remetével az anyagiak területén úgy érzem, hogy lehet, hogy itt valamit tervezel, valamin gondolkozol, próbálsz valamilyen megoldást találni valamire, úgyhogy itt ez egy tervezési időszaknak néz ki neked ebből a szempontból, és hát érzelmek terén meg a kelyhek ászat úgy forduló érzelmek, vagy nagyon boldog leszel, vagy érzelmi hullámvasút, vagy nagyon mélyen, nem tudom, nézzük meg. Tehát szerelem, kelyhekásza. Nézzük, mit jelent neked ez a kelyhekásza, kedves vízöntő. Mit tartogat neked szerelmi szempontból ez a hónap? Nézzük, mi van itt vízöntőnek, szerelem, wow, szerelem. Tényleg már van is itt egy kelyhek kettese, tehát már van egy lélektársi kapcsolatunk, nagyon jó kezdet. Van itt egy érmék 6-osa, tehát lehet, hogy egyensúlyra van szükség valamilyen szempontból, mindjárt nézzük a többi energiát. Tehát van itt egy kelyhek 2-ese, ahogy mondtam, van itt egy kelyhek 6-osa, egy érmék 3-asa, egy kardok 5-öse, botok 7-ese, botok 5-öse, botok 4-ese. Ez mindenféleképpen egy csökkenő konfliktus helyzet. Tehát botok 7-eséből megyünk, botok 5-eséből, és utána végzünk a botok 4-esébe. Itt lehet, hogy valakivel meg tudsz beszélni valamit, és itt sokatoknak lehet ez egy múltbéli személy. De most legyen ez valaki, akivel együtt vagy egy ideje, vagy valaki, akivel éppen már nem tudom, már szakítottatok, vagy éppen szüneten vagytok, de valaki a múltból. Tehát itt úgy látom, hogy sokatoknak itt ez itt most nem egy új energiáról szól. Tehát, hogyha abszolút szingli vagy, és nincsen senki a fejedbe, a múltból nem akar senkivel semmit kezdeni, akkor valószínűleg ez most nem a te kirakásod lesz szerelmi szempontból, és előre tudsz ugrani a anyagiakhoz, meg a kihíváshoz, de ezt itt úgy érzem, hogy ez olyan azoknak szól, akiknek van valaki olyan az életébe, akivel itt van valamilyen nehéz időszak ezzel a személlyel. Tehát én úgy érzem, hogy már ismered őt egy ideje, mert itt van nekünk ez a kelyhek 6-osa, ugye a nosztalgia kártya, tehát úgy érzem, hogy már van közös múltatok. Most ettől függetlenül végighallgathatod végül is, mert hogyha van egy ilyen ismerősségérzésed egy új személlyel, tehát egy ilyen megmagyarázhatatlan kapocs köztetek, akkor ez lehet egy múlt életbeli partner akár, aki visszajön. Ebben az esetben is mondjuk azt érzem, hogy itt azért ti már ismeritek egymást, mert itt van, mondom, valamilyen nehézség vagy konfliktus helyzet, ettől függetlenül ez lehet bármilyen külsős nehézség. De a lényeg itt az, hogy itt mindenféleképpen van egy nagyon-nagyon érzelmes kapcsolat valakivel ezzel a kelyhek 2-esével, és hát ugye látjuk ezt a kelyhek ászát, amit úgy forduló érzelmek, boldogság, ajánlat. Valaki itt szeretne valamit vagy újra kezdeni, vagy megjavítani. Igen, ezt láttuk is itt azért még 6-osával, mondom, valamit egyensúlyba kell hozni. Tehát itt valószínűleg erről lesz szó, hogy valami félrement a múltba, és ezt szeretnétek most helyrehozni.
Lehetett itt az, hogy esetleg valaki nem tett bele elég időt és figyelmet ebbe a kapcsolatba, a múltba, akár a közelmúltba. Lehet itt valami külső tényezőről szól, ami nem igazán engedte nektek azt, hogy egyensúlyban legyen ez a dolog, lehettek ezek akármi, nem tudom, anyagi különbségek, időbeosztás, valaki nagyon sokat dolgozott, akármi. Tehát sok minden lehet, nem feltétlenül kell itt csak arról szólnia, hogy esetleg ezt a személyt annyira akkor nem érdekelte, tehát itt lehet sok minden valakinek az életébe, ugye, amiért nincsen készen egy kapcsolatra, vagy amiért félre megy egy kapcsolat. Oké. Van itt nekünk egy érmék 3-asa, és van itt egy kardok 5-öse. Az érmék 3-asa az együttműködés, elismerés, kardok 5-öse, az általában az, hogy feladom a harcot, véget vetek ennek a küzdelemnek. Tehát itt, ahogy mondtam, ezzel a botok 7-esével, 5-ösével és 4-esével, itt nyugodtabb vizekre eveztek, attól függetlenül, hogy nincs itt vízenergia jelenleg, de nyugodtabb vizekre eveztek ezzel a csökkenő konfliktus helyzettel. Tehát itt valami nagyon nehéz volt, valamiért nagyon küzdeni kellett, aztán még mindig kellett érte dolgozni, de ugye ez inkább egy ilyen gyakorlósabb energia, most így azt érzem inkább belőle, és utána úgy látszik, hogy meg tudjátok oldani a dolgot, tudjátok stabilizálni, ugye a botok 4 ez a stabilitás lapja. És azt hiszem, hogy tudjátok itt stabilizálni a dolgokat, tehát lehet, hogy voltak félreértések a közelmúltban vagy a múltban, amit meg tudtok beszélni, lehet, hogy vannak olyan akadályok, amiket ugye el tudtok távolítani egy kis munkával, megint csak a megbeszélést fontosnak érzem itt. Úgyhogy úgy érzem, hogy mindenféleképpen javul a helyzet. Akármi is legyen itt, akármi miatt is ez nem működött a közelmúltban, vagy akár a távoli múltban, de valamiért ez nem nagyon működött, voltak itt akadályok, félreértések, stb. De mondom, ezt a kardot leszedcitek, eznek a küzdelemnek vége, és el fogtok tudni kezdeni együtt dolgozni ezzel az érmék 3-asával. Úgyhogy nekem ez így elég pozitívnak tűnik, hogy őszinte legyek, tehát itt mindenféleképpen van egy kapcsolat, van valaki, akivel akarsz dolgozni valamin, és úgy érzem, hogy itt ez sikerül is. Hát jó, hónap végére amúgy egy elég harmonikus pontot el fogtok tudni érni ezzel a botok 4-esével. Nézzük még, hogy esetleg mit tudunk erről. Milyen végkimenettel várható mondjuk a hónap második felében, hónap vége felé. Október második fele, október vége. Oké, nem fordult meg. Wow, van itt nekünk egy szerelmesek lapja a pakli alján. Van itt, wow, oké, minden jól fog alakulni. Fiúk, lányok, ne aggódjatok. Lehet, hogy most egy kicsit nehezebb időszakon mentek keresztül, de úgy látom, hogy minden tisztázódni fog, minden harmóniába kerül. Van itt ünneplés, van itt boldogság, van itt megvilágosodás. Mondom, néha érzem a félreértést elég erősen, úgyhogy mondom, itt lehet arról szó sokatoknak, hogy valamilyen kommunikáció félrement, ugye simán előfordulhat, hogy esetleg még a Merkur retrográd környékén volt valami, mert ugye akkor erre próbáltam nagyon felhívni a figyelmet, tehát lehet, hogy azóta nem nagyon sikerült helyre billenteni még ezt az egészet, de most sikerülni fog. Akármi is legyen itt egy nagyon szoros, de ezt mondtam a Kerek 2-esével is, itt egy nagyon szoros kapcsolat van köztetek, és az egyik őtök se akarja veszni hagyni. És úgy érzem, hogy október végére ezt meg fogjátok tudni oldani, úgyhogy ezt látjuk itt a kelyhegászával, hogy itt ez egy elég hullámzó dolog, de úgy érzem, hogy a hónap nagy részében ez inkább felfelé hullámzik. Tehát egy rosszabb helyről, egy nehezebb, kihívásokkal telibb időszakból szerintem így zárhattátok a szeptembert. Úgy néz ki, hogy ez innen felfelé megy. Úgyhogy egyre boldogabb és boldogabb és boldogabb leszel egészen addig, amíg túlcsordul a poharad. Úgyhogy ez nagyon biztató. Oké, nézzük, hogy mi van itt. Az utótarotból ugyanis van egy új paklim, és ez a normális, ugye az általános tarot utáni pillanatokat illusztrálja itt nekünk a képeivel. Nézzük, hogy ez a tarot kártya mit mond erről a helyzetről, a szerelmi életedről általánosságban októberben, kedves vízöntő. Mit látunk? Wow! Mit látunk a szerelmi életedben általánosságban októberben? Wow! Vízöntő. Ne nézzük. Első lap, ami kiugrott, szerencsekerék.
A szerencsekerék pozitív irányba fordul. De ezt mondtam is, hogy van itt egy ilyen növekvő fejlődés, egy stabilabb irány felé, ahol megoldjátok a problémákat. Tehát szépen lassan fordul a szerencsekereke a ti boldogságotok irányába. Nagyon jó! Van itt egy érmék apródja, tehát itt jöhet esetleg, nem tudom, lehet, hogy itt valaki ajándékoz valakinek valamit, lehet, hogy itt egyszerűen csak egy ajánlatról van szó, hogy kezdjük újra, beszéljük meg egy kezdeményezésről. Ez nem egy nagy dolog, ez egy apró lépés, egy apró figyelmesség, mondom, akár egy apró ajándék, valami apróság, de pozitív. Kicsit ilyen ajándékszerű érzésem van ezzel kapcsolatban. És látjuk itt a kelyek hatosát is, ami az is lehet ajándékkártya. Itt lehet, hogy valaki ajándékot ad, vagy ajándékot kap. Akkor van itt nekünk egy érmék lovagja, egy érmék 8-asa és egy kardok királynője. Kardok királynőjével itt lehet valaki, aki érzelmileg egy kicsit elzárkózott, vagy elzárkózott volt. Lehet, hogy ez most változik, lehet, hogy ezt próbálja feloldani ez a másik személy. Ezt egy kicsit a te energiádnak érzem, mert a kardok királynője ugye az levegő energia a kardokkal. Úgyhogy ez lehet a te energiád, hogy picit zárkózott vagy, nem annyira fejezed ki az érzelmeidet ennek a személynek, mert tartasz attól, hogy újra sérülsz, vagy akármi. Tehát itt... De érdekes módon a testtartása ennek a kardok királynőjének a másikhoz képest sokkal nyitottabb. A kard még mindig itt van, tehát ezért még mindig védi magát, de egy picit, mintha már ez nyitottabb lenne, egy picit szabadabb lenne. Ugye látjuk itt fent ezt a madarat repülni is, tehát hogy ez nem tudom, ad nekem, meg a testtartása, mondom egy kicsit, hogy jobban a mellkasa nyitva van. Tehát, mintha jobban megnyitná a szívét. Még mindig védekezik, de lassan már nyílik meg az érzelmek felé. Úgyhogy én ezt a te energiádnak gondolom, lehet, hogy egy picit itt elzárkózott voltál ettől a személytől, amiatt, ami történt a múltban, de szépen lassan kezdesz feloldani. Picit, mintha itt jeges lett volna egy picit a szíved, és itt ez elkezdene feloldódni. Még nem oldódik fel teljesen októberben, úgy látom, de már elindul valami. És itt van nekünk ugye az érmék 8-asa és az érmék lovagja, tehát itt mindenféleképpen szeretem ezt az érmék lovagját, mert ez már úton van. Tehát a másik, ugye az alap érmék lovagja, az egy helyben áll az aló. Viszont ennek már mozdul a lába, ez már elindult. Itt lehet, hogy tervezett valamit ez a személy, és lehet, hogy ez az ajándék, amit itt az érmék apródjával láttunk. Lehet, hogy itt ez a személy tervezett valamit, valamilyen meglepetés, valamilyen szempontból gondolt rád, és ezt hozza feléd, ezt az ajánlatot. Ezzel az érmék 8-asával ez a személy valamit befejezett. Tehát itt lehetett valami, amin dolgozott, megint csak valamit tervezett, valamin sokat gondolkodott, lehet, hogy ez belső munka volt, akár lelki munka, belső gyermekmunka akár, nem tudom, és ugye itt az utótarodban ezen az érmék 8-asán azt látjuk, hogy ez a munkás konkrétan befejezte a munkát. Kész a mű. Kész. Nem kell többet rajta dolgozni. Tehát itt úgy érzem, hogy azért jött ennyire ez lassan ez az ajánlat, vagy ez az előrelépés, akármi is legyen ez nektek. Néhányatoknak lehet ez egy kapcsolatnak a következő szintre emelése, tehát lehet itt valakinek esetleg, hogy kimondjátok, hogy kapcsolatban vagytok, hogy összeköltöztök, hogy eljegyeznek, hogy összeházasodtok, hogy akármi. Valamelyik következő szint. Kutyát vállaltok, nem tudom. De hát igen, tehát itt arra van szó, hogy itt valami befejeződött, itt valamin dolgoznia kellett most akár fizikailag, akár lelkileg ennek a személynek, és ezért nem tudott eddig jönni feléd ezzel az éremmel. De most itt van, most kínál neked valami stabilat, mondom, vagy valamilyen következő szintre emelésről van itt szó, ugye a kapcsolatnak a következő szintjére emelésére, vagy ez lehet valamilyen kézzelfogható dolog, konkrétan valamilyen ajándék. Nagyon bíztatóan néz ez itt ki neked, kedves vízöntő. Nézzük, hogy mit mond a ragyogó napjóslata még a szerelmi életedről. Van itt egy nyugtalanság. Van itt egy empátia. Te jó ég, hogy ugrálnak a lapjaid. Nyugtalanság, empátia, nagy lelkűség. Esküszöm, hogy itt valaki ajándékot fog kapni. Valaki ajándékot fog kapni. Vagy valamilyen meglepetés. Valaki készül valamire, Ez a valaki készül neked valamire, kedves vízöntő. Más valami?
Oké. Tehát van itt nekünk nyugtalanság, van itt nekünk születés és empátia, van itt nekünk nagy lelkűség, van itt manipuláció, és van itt menekülés. Érdekes. Érdekes. Nagy lelkűségről ugye már beszéltem, tehát én ebből abszolút azt gondolom, vagy hát nem beszéltem, csak mondtam, hogy az ajándékot. Én ebből a nagy lelkűségből azt gondolom, hogy ez a személy akar neked valamit adni. Megint csak. Legyen ez egy kézzelfogható ajándék, néhányatoknak az lesz. Néhányatoknak ez lehet az, hogy lehet, hogy régen nem volt az, ugye, hogy beszéltünk valahol az érmék hatosa energiáról, hogy valamit egyensúlyba kell hozni. Tehát, hogyha ez egy olyan személy volt, aki nem tudott neked elég figyelmet adni, elég időt, elég bármit, azt úgy érzem, hogy most mindenféleképpen meg fogja próbálni. Tehát itt lehetett valaki, aki nem beszélt veled sokat, nem válaszolt az üzeneteidre, eltűnt napokra, hetekre, nem tudom, nem tudtál vele programokat tervezni, mert mindig el volt foglalva. Figyelmet, törődést és időt kapsz tőle, ha nem valami kézzelfoghatót. Úgyhogy mindenféleképpen jó dolgok jönnek útba feléd. Van itt egy nyugtalanság, születés, empátia. Én úgy érzem, hogy ez a személy tudja, hogy bántott téged, tudja, hogy mi ment itt félre, akármi is legyen megint csak, ha bántott. Mert túlságosan nagyon ilyen kardenergiát nem látok abból a szempontból, de itt van ugye oka annak, hogy te ezzel a kardok királynői energiával vagy itt. Ugye ehhez nem kell nőnek lenni. De hogy te most jelenleg inkább vársz és befogadsz, és várod azt, hogy a másik hogyan bizonyítja azt, hogy akar téged. Nyitott vagy rá, de óvatos, és ő tudja, hogy miért vagy óvatos. Tehát most teljesen mindegy, hogy miatta, valamit ő tett a múltba, ugye, hogyha ez egy múltbéli személy, vagy esetleg tud a múltadról, hogy valaki más, akivel kapcsolatban voltál, az hogyan bánt veled, milyen fájdalmat okozott neked. Tehát ezzel az empátiával ő érti. Ő érti, hogy miért vagy ilyen, ő érti, hogy miért van köztetek konfliktus, ő érti azt, hogy miért volt ilyen nehéz a helyzet, hogyha ez esetleg külső tényező. Tehát ő megérti a helyzetet, és abszolút nem mutogat ujjal, nem fog rád semmit, nem hibáztat téged, megérti a helyzetet. Viszont nagyon fél itt egy új kezdettől. De ezzel a nyugtalanság születéslappal én úgy gondolom, hogy ő itt eléggé izgul, hogy elkezdje ezt az új kezdetet veled, vagy ezt az új irányt. Ugye beszéltünk itt például a szintlépésről, valaki itt lehet, akinek esetleg elköteleződési problémái vannak, és esetleg azért esik nehezére behozni ugye ezt az ajánlatot, tehát ahogy mondtam, ugye ő itt valamint dolgozott magán ezzel az érmék 8-asával, tehát azért ez az ajánlat most már egyre komolyabban útban van feléd, még mindig nem a leggyorsabb, de már útban van. Tehát azért ez sokatoknak beérhet még ebben a hónapban. És ettől függetlenül nagyon izgul ezzel a nyugtalanság energiával itt. És van itt nekünk egy manipuláció és egy menekülés. De most itt lehet, hogy valakinek egy ilyesmi sebet kellett feldolgozni, legyen ez ő, legyél ez te, legyetek ezek mind a ketten, hogy valaki a múltban akart manipulálni titeket, vagy próbált, vagy meg is tette, és ettől próbáltok tovább lépni. Úgy érzem, hogy ez egy olyan seb, amit próbáltok begyógyítani, vagy próbál begyógyítani az a személy, ugye, akinek ez a sebe. Én ezt nem gondolom, hogy ez egy olyan energia lenne, ami most történik és köztetek történik. Ettől függetlenül lehet, hogy ő próbálja úgy csúrni, csavarni a dolgokat, hogy az ő számára kedvező legyen, hogy ő elérje azt a célt, amit szeretne. De ezt nem gondolom egy negatív manipulációnak, ezt inkább csak tervezésnek hívnám, mint manipulációnak. De ha manipulációról beszélünk, akkor itt inkább arról van szó, hogy valamilyen múltbéli rossz tapasztalat elől próbáltok elmenekülni. Akárkinek is legyen ez az energiája, de én ezt múltnak érzem. Vagy lehet, hogy ő a múltban, hogyha ez egy múltbéli személy neked, ugye, aki esetleg bántott téged, lehet, hogy ő manipulált téged a múltban, vagy próbált, és te erre nem igazán vagy nyitott újra. De ebben az esetben én nem gondolom, mondom, ezzel az empátia lappal szerintem megtanulta a leckét, és megérti, hogy mi az, amit rosszul csinált, hogyha ugye ő csinált valamit rosszul, ha ez a te helyzeted. Nem akarom, hogy senkinek a pártját fogni, de én nem érzek semmilyen negatív szándékot jelenleg ezekből a lapokból. Úgyhogy szerintem ez egy jó új kezdet lehet köztetek. Igen, én ezt mindenféleképpen támogatnám. Így az jelenlegi energiák alapján, amit itt látok általánosságban,
én ezt támogatnám. Aztán most ugye vannak egyéni szituációk, ugye egyéni helyzetre rá tudok nézni a személyes kirakásba, de ugye itt jelenleg általánosságban ez jónak néz ki. Nekem ez tetszik. Ha itt van valaki, aki mondom, aki a múltban esetleg rosszul bánt veled, akkor úgy gondolom, hogy ez a személy ez itt begyógyított valamit. Ugye megint csak beszéltem erről ezzel az érmék 8-as energiával, hogy valakinek dolgoznia kellett, és én úgy érzem, hogy ez sikerült neki megtenni. Úgyhogy pozitív, nekem ez tetszik. Na, és akkor vízöntő. Menjünk is tovább, és nézzük neked a karriert. Karrier, stabilitás. Mit látunk neked azon a területen? Tehát van itt nekünk egy remete. Ugye, ahogy mondtam, valószínűleg ez egy tervezési fázis, valószínűleg valamilyen helyzetből próbálod megtalálni a kiutat. Úgyhogy nézzük, hogy mit látunk pontosabban erről nektek, kedves vízöntők. Van itt karrier területen, a vízöntőnek karrier, anyagiak, stabilitás. Mit látunk itt ezen a területen a vízöntőnek októberre? Októberi energia. Pakli alján ítéletkártya. Oké. Türelem. Wow. Oké. Torony, türelem és ítélet. 3 nagy arkánum kártya. Érdekes. Van itt nekünk egy botok 10-ese, amin nem vagyok meglepődve a remete láttán, tehát mondom, itt említettem is, itt lehet egy helyzet, amiből nagyon szeretnél már kikerülni. Oké, van itt egy botok 6-osa, nagyon bíztató. Kelyhek 3-asa, kelyhek 2-ese. Érdekes módon most nem érzek kapcsolatot a kelyhek 2-eséből, hanem nekem inkább valami szenvedéllyel kapcsolatos dolog ugrik be. Azt hiszem, nálatok beszéltem erről vízöntőknél, hogy itt van valami, amit szenvedéllyel csinálsz. Néhányatoknak ez lehet, hogy még csak egy hobbi, lehet, hogy próbáltok ugye vállalkozást inteni belőle, szabadúszóként dolgozni ezen a területen, vagy valamit csak kihozni belőle. Lehet, hogy nem is nagyon tudod, hogy mit tudsz kihozni belőle, de tudod, hogy valami iránt nagyon szenvedélyes vagy, és valamit ezzel kezdeni kell. Bíztató! Igazából nagyon bíztató, amit itt látunk. Tehát ezzel a botok 10-esével van egy helyzet, ami nagyon fárasztó már számodra, ez már nagyon nehéz, te ezt már nem akarod többet csinálni, te ebbe belefáradtál, kiégtél, stb. De ugye a jó hír ebbe az, hogy a botok 10-es az utolsó botoklap a sorban. Tehát innentől a következő lap az újraindul a kör. Tehát innentől az első lap a botok ásza. Ami egy új kezdet, új lehetőség, új irány, új lehetőségek. Kétszer mondom a lehetőséget. Dupla lehetőség. Lehet, hogy 2 lehetőséged is lesz. Tehát igen, ez itt a vége. Úgyhogy úgy érzem, hogy itt október elején, talán első felében, első 1-2 hétben talán, még lehet, hogy egy picit benne leszel ebbe az energiába, amikor már nagyon-nagyon közeledsz a cél felé, de már nagyon-nagyon közel vagy. Tehát ugye itt látjuk a házat, az otthont, ahol végre le tudod tenni ezeket a botokat, ahol végre megszabadulsz ettől a tehertől. Úgy érzem, hogy nagyon közel van a cél, kedves vízöntő. Van itt nekünk egy botok 6-osa, egy kelyhek 3-as és egy kelyhek 2-ese, megint csak. Úgy érzem, hogy valami nagyon sikeres lehet, és valamit ünnepelni fogsz, valamit körül, amit nagyon szeretnél csinálni. Vagy nagyon szeretnél elérni. Tehát, hogyha neked ez nem karrier és nem munka, akkor ez lehet a stabilitás környékén valami. Néhányatoknak például, nem tudom, ha mondjuk valaki nagyon költözni szeretne, akkor lehet itt arról szó, hogy az utolsó, nem tudom, papírokat kell aláírni, vagy az utolsó, nem tudom, szerződésből 1 hónap maradt, vagy 2 hét maradt, vagy nem tudom, és még ki kell húzni, hogy utána új helyre tudj menni, és utána itt találsz valamit, vagy el tudsz menni egy olyan helyre, amit konkrétan ünnepelni fogsz, mert nagyon örülsz neki, mert nagyon oda akartál menni. Most ez példa a költözés, csak ugye stabilitásról beszélünk, tehát az is ide tartozik. De persze természetesen ez sokatoknak munka lesz, és úgy érzem, hogy sokatoknak olyan munka, amit szívvel, lélekkel csináltok ezzel a kelyhek 2-esével. Tehát ez valami olyasmi terület, foglalkozás, mondom, amit akár esetleg hobbiból indult, de hogy konkrétan a lelked hív téged, hogy neked ezt kell csinálni. Néhányan csinálhattok valami kreatívat, tehát itt lehet szó arról, hogy esetleg művészek vagytok, zenészek, vizuális művészetekkel foglalkozol, írással, akármi. Itt jöhet neked egy pillanat, ami ünneplésre ad okot, mert ezzel a botok 6-osával ez ugye siker elismerés.
Tehát itt felültetnek téged erre a lóra, és mész a diadalmenettel, mindenki téged ünnepel. És ezt látjuk itt is, mert a Kegyek hármasán is ünneplés van. Úgyhogy itt szerintem kaphatsz valamilyen jó hírt. Itt jöhet neked valami. Jöhet neked itt valami. Ettől függetlenül a remetébe vagyunk, tehát ugye összefoglaló energia az még mindig a remete, de néhányatoknak ez jelölheti azt, hogy a részleteket dolgozzátok ki, hogy hogyan jussatok el erre a pontra, ahol végre ugye ünnepelhetitek ezt a sikert, de ettől függetlenül nem, én azt gondolom, hogy itt neked valami jön, valamilyen változás ebben a hónapban, mert ugye, ahogy itt láttuk a pakli alján, amire nem számítasz, amit a pakli alján van, ugye azt nem látod. És van itt nekünk egy torony, egy türelem és egy ítéletkártya. Úgy érzem, hogy türelmesen dolgoztál ezen, akármi is legyen ez, valószínűleg sokat gyakoroltál, sok időt, energiát fektettél bele, valószínűleg pénzt is. Mondom, megint csak szíved, lelked benne van valami, amit nagyon-nagyon szeretnél csinálni, és úgy érzem, hogy itt az idő. Itt az idő. Ezzel a toronnyal eljöhet itt egy olyan pillanat, ami egy töréspont, lehet, hogy egy picit megijedsz tőle, mert nagyon nagy változás lehet, vagy nagyon hirtelen jöhet, de ettől függetlenül ez oda vezet téged, mondom, amiért dolgoztál ezzel a türelemlappal. És ezzel az ítéletkártyával ez egy fenti döntés. Te ezzel dolgoztál, te ezt akartad, a lelked folyamatosan hívott téged erre az útra, ugye okkal, de ezt a fentiek döntötték el, hogy oké, most van itt az idő. Most van itt az idő, kedves vízöntő, most kapod meg a neked járó elismerést, változást, akármi is legyen az. Most én nem azt mondom, hogy ez itt mindenkinek teljes beteljesülés lesz, mert azért a botok hatosa az még nem a legnagyobb siker, meg legnagyobb cél elérés, de láthatsz már olyan mérföldköveket érhetsz el konkrétan ezzel az ítéletlappal, toronnyal és botok hatosával. Tehát nem azt mondom, hogy akkor igen, itt most van vége, és most teljesül be az álmod. Ettől függetlenül nézd meg a többi jegyedet, mert volt már egy-két olyan jegyünk, akinek nagyon-nagyon-nagyon jól nézett ki az, hogy konkrétan álmaik teljesülnek be. Úgyhogy nézd meg a többi jegyedet is, hát ha ott kapsz egy teljes képet, hogyha ott ilyen energia van, akkor esélyes. De itt ebben mindenféleképpen látom az előrehaladást és a változást. Ez az, amit itt látok. Tehát ez valami, amit nagyon szeretsz csinálni, nagyon szenvedélyesen csinálod, nagyon sok időt, energiát, munkát fektettél bele, dolgozol rajta folyamatosan, és itt valamit ünnepelni fogsz. Van itt valamilyen változás, amit ünnepelni fogsz, úgyhogy ez mindenféleképpen nagyon-nagyon-nagyon pozitívan néz ki. De nézzük, mit mond neked itt az utótarot. Mit mond ez itt nekünk? Még októberre a stabilitásodról, a munkáról, a karrierről. Lehet, hogy te hozol valamilyen olyan döntést amúgy, ami egy kicsit rizikós lehet, rizikósnak tűnik, és egy picit félsz tőle, de megint csak okkal érzed a késztetést, hogy meghozd ezt a döntést. Kaptál itt sok lapot. Van itt a pakli alján nekünk egy kelyhek királya. Egy kelyhek királya, aki kijönti a kehelyből a vizet. Vissza a tengerbe. Érdekes, mert kicsit valahogy most ez, hogy vissza a tengerbe, ez olyan, minthogyha adna nekem valami olyan üzenetet, hogy minthogyha valamit visszaadnál, vagy valamit visszakapnál. Tehát lehet itt arról szó, hogy ugye te nagyon sok mondjuk szeretetet tettél bele a munkádba, például, és lehet, hogy nagyon sok szeretetet kapsz vissza belőle. Tehát tegyük fel, hogy nem tudom, művész vagy, és valamit nagyon nagy szeretettel alkottál meg, és aki megbízott vele, vagy akinek csináltad, vagy aki megveszi, vagy mit tudom én, ő meg nagyon sok szeretettel fogadja ezt el, és nagyon-nagyon-nagyon hálás érte, és érzed ezt az örömet és ezt a hálát, még akkor is, hogyha fizetett érte, de valamiért neki ez fontos, amit te alkottál. És nagyon-nagyon boldog tőle. És ebből a boldogságból te érzed a visszaáramló szeretetet, azt a szeretetet, mint amit te beletettél a szenvedélyedbe. Példa. De igen, itt valami érzelmi körforgás van. És úgy érzem, hogy ez érzelmileg nagyon kielégítő számodra. Mondom, hogy itt valamilyen mérföldkő, valamilyen pozitív visszajelzés mindenféleképpen jön neked ezen a területen.
Van itt nekünk egy kardok apródja és egy botok hetese. Elnézést a háttérzajért, nem tudok sajnos valamit csinálni. Kardok apródja. Nem tudom, ezzel a kardok apródjával egy picit úgy érzem, hogy itt ugye ezen az utótarot kártyán itt látjuk, hogy itt jönnek az emberek, úton vannak e felé, az aprót felé. De ezek nem látjátok rendesen, mert nagyon pici a kártya. De ezek úgy néznek ki, mint akik idősebbek, tapasztaltabbak, mint ez az apród. Kicsit azt érzem, hogy lehet, hogy valamilyen professzionális emberek elé kerül a munkád. Tehát legyen ez zsűri, legyen ez nem tudom, egy mentor, egy valaki, nem tudom, aki tapasztaltabb azon a területen, mint ahol te érvényesülni akarsz. És minthogyha ők segítenének neked valamiben, lehet akár tanár is, ők segítenének neked ezen az úton elindulni. És tőlük kapsz valamilyen visszajelzést. Tehát itt lesz valamilyen kommunikáció, itt lesz valamilyen kapcsolat valakivel, vagy valakikkel, akik úgymond szakértők, vagy több tapasztalatuk van, vagy jobban tudják, hogy mit kell csinálni, vagy nem tudom, mert te még egy picit esetlen vagy ezen a területen, tehát nincsen benne túl sok tapasztalatod, nincsen esetleg olyan sikered benne, mint szeretnéd, tehát itt azért még van mind dolgozni. És itt úgy érzem, hogy itt, mintha a bölcsek tanácsa, egy kicsit, amit itt kapok ebből. Mint hogyha jönne feléd a bölcsek tanácsa, hogy megmondják neked, hogy hogyan tovább, hogy hogyan fejleszd ezt az egészet. És ezért mondom, hogy nem feltétlenül látom neked a teljes végcélt, de ezzel a remetével lehet, hogy fogsz itt tanulni valamit. És mondom, ugye említettem a mérföldkövet. Tehát ezzel a visszajelzéssel eleve az, hogy már ezek elé, az emberek elé került a munkád, eleve már ez egy mérföldkő. Mert az a visszajelzés, amit fognak neked adni, az valamiért nagyon fontos. Nem tudom, ezt a bölcs energiát érzem, és folyamatosan megy vissza a tekintetem amúgy a remetére, úgyhogy lehet, hogy ezzel a remete energiával lesz itt neked valaki, aki irányt mutat. Ugye ez a remete itt van a sötétben ezzel a lámpással, keresi a megoldást, keresi a kiutat, keresi a választ. Itt valaki jöhet neked, aki irányít téged ezen az úton. Aki segít neked előre haladni, és jobbnak lenni, és még több sikert elérni, és erős mérföldkő energiát érzek. Tehát nem feltétlen teljes beteljesülés, elnézést, nem feltétlen teljes beteljesülés, de egy elég nagy mérföldkő. Úgy érzem, hogy ha itt kapsz valamilyen visszajelzést, azt nagyon meggondolnám, nagyon átfontolnám, hogy mit mondanak. Lehet itt valamilyen sértődöttség, most hirtelen azt érzem, mert nem tetszik nekem nagyon az ábrázata ennek az apródnak. Olyan szomorú, olyan mérges, olyan kicsit olyan sértődött, nem nagyon akarja elfogadni a tanácsot. Kedves ízöntő, el kell fogadni a tanácsot. Mert itt valamit okkal mondanak. Most természetesen építő jellegű kritikáról beszélek, nem azt, hogyha valaki jön és azt mondja, hogy hát egyszerűen rossz, amit csinálsz, és hagyd az egészet a francba, és menj is csinálj valami más. Ez nem egy építő jellegű kritika, ezzel te nem érsz semmit. Nem, itt valaki fog építő jellegű kritikát mondani neked, amit én úgy érzem, hogy nagyon meg kell hallgatnod, és meg kell fogadnod. Mert ez valamilyen bölcsek tanácsa konkrétan, szó szerint is. Igen. És itt van nekünk ez a botok hetese, ami ugye általában az akadályok, a nehézségek, a stb. Nem azt mondom, hogy ez egy könnyű út. Még így is lesznek kihívások, még így is lesznek dolgok, amiken változtatnod kell, lesznek, akik támadni fognak, néhányan, hogyha például valamit nyilvánosan csináltok, ugye közönség kell hozzá, stb. Ugye arra számítani kell, hogy amikor valaki kiteszi magát az emberek elé, akár az interneten, akár a színpadon, akár akárhol, mindig lesz valaki, aki kritizálni fog. Mindig. Tehát erre lelkileg készülni kell. De úgy érzem, hogy ebből a labból
hogy ennek ellenére akkor is belevágsz. Tehát akármi is a kihívás, akármi is a nehézség, akármi is a kritika, ugye, hogyha kritikát kapsz valakitől, vagy valakiktől, ugye ezen a botok hetesén ez a személy, ez leugrik közéjük, és felveszi velük a harcot, és nem érdekli többé, ő csak megy és csinálja, amit akar, és odaugrik, és ő harcol azért, amit ő képvisel. Úgyhogy ne add fel önmagad, ne add fel, néhányatoknak itt lehet arról szó, hogy ne add el magad, tehát itt lehet, hogyha esetleg meg akarnak valamit változtatni rajtad, vagy a munkádon, akkor nagyon oda kell figyelni, hogy nem, állj ki magadért, vedd fel a kesztyűt, harcold meg ezt a harcot, mert meg fogja élni. Wow! Izgalmas. Oké, nézzük, hogy mit mond még itt a ragyónap jóslata neked a karrier és a stabilitással kapcsolatban, kedves vízöntő, majdnem leesett a dolog, teljesen. Megfordult itt nekünk a kitartás lapja. Mit mondtam? Ne add fel. Tessék, kitartás. Védelem. Társaság. Sok társasági lapod van. Itt van a Kengek 3-asa, itt van ez a társasági lap most. Ilyentöknek lehet, hogy valami olyasmit csináltok, amihez közönség kell nektek. Vagy ügyfélkör. Az is előfordulhat. Ügyfélkör, vevők, ugye az is a nyilvánossághoz tartozik. Határozatlanság. Vagyon! Oké. Nézzük, mi van itt. Tehát, én a kitartásról már többet nem beszélek, mert elmondtam, ahogy kiesett a lap. Ahogy elmondtam itt is ugye ezzel a botok hetesével, hogy belevágsz a harcba, nem érdekel ki mit mond, nem érdekel, mi történik körülötted, te akkor is csinálod és kitartod. Továbbra is ki kell tartani. Tehát itt, igen, ezt mondtam, nincsen feltétlen teljes mértékben vége a küzdelemnek, de könnyebb lesz az út, könnyebb lesz kitartani, mert fogsz látni valamilyen visszajelzést, előrehaladást, ahogy mondtam, mérföldkövet. Tehát a kitartás az fontos, továbbra is ki kell tartani, de menni fog. Akkor van itt nekünk egy védelemlap, nekem az első, abból az ugrott be, hogy akármi is az az út, amit itt csinálni akarsz, és akármi is ez a hívás, ami felé érzed ezt a késztetést, ne aggódj, mert védve vagy. Tehát itt, ugye mondtam ezzel a toronnyal, hogy itt lehet egy kicsit ijesztő a helyzet, hogy nagyon hirtelen változik valami, vagy te hozol egy merészebb döntést, de úgy érzem, hogy ezzel a védelemlappal, hogy ez az út neked védve van. Tehát minden rendben lesz, minden úgy fog alakulni, ahogy alakulnia kell. Van itt nekünk egy optimizmus, vagyon, szerencse. Én nem gondolom, hogy mindenféleképpen gőzerővel bele kell ebbe vágni akármi is az, amit csinálni akarsz. Tehát nagyon szerencsés időszakban vagy. Szerencse, vagyon, optimizmus. Optimistának kell maradni, ahogy mondtam, nem adod fel, csinálod tovább, követed a lelked hangját, mész erre szól itt téged ugye ez a belső hang, és optimistán hozzáállni. Tehát próbálj meg nem azon aggódni, hogy mi mehet félre, miért nem vagy jó eléggé, miért nem jó a munkád eléggé, téged soha senki nem fog elismerni, blablabla. A negatív gondolatokat hagyjuk valahol a polcon. Nem kell az most ide nekünk. Álljunk hozzá pozitívan, próbálj meg mindennek a pozitív oldalát nézni, mondom, igen, mérföldkövekről beszélünk, nem a végcél jön még el, viszont a mérföldkövek nagyon-nagyon fontosak. Nagyon-nagyon fontosak. Úgyhogy, mert azt tartja benned a lelked, hogy tud tovább csinálni, ki tud tartani, és mondom is, hogy ki is kell még egy picit tartani, de ki fogsz tudni. És ez egy nagyon-nagyon jó irányba indul el neked. Néhányan lehet, hogy jön egy szerencsésebb anyagi időszak számotokra, mert itt van ez az optimizmus, nem az optimizmus, a vagyon és a szerencse. Tehát, hogyha ügyfelekre van szükséged, akkor lehet, hogy jön egy pár ügyfél, hogyha vevőkre van szükséged, akkor jön egy pár vevő, ha mit tudom én, megbízásra van szükséged, akkor jön már pár megbízás, mondjuk az ugyanaz, mint az ügyfél, teljesen mindegy. Lehet, hogy kapsz egy jobb állásajánlatot, ami jobban fizet, vagy valami bónuszt, vagy nem tudom, amit valami szerencsésen alakul, úgyhogy ha gondolkozol valamilyen lépést akarsz tenni, akkor ez egy remek időszak erre, mert úgy látom, hogy októberben az anyagi helyzeted az támogatva van, és a szerencsékerekkel az melletted áll.
mondjuk ez mondjuk nem kimondottan a szerencsekerék, de a szerencse alapja, úgyhogy a szerencse így is úgy is melletted áll. És van itt nekünk egy társaság határozatlanság. Nem tudom, megint itt vagyok ezzel, ahogy az előbb beszéltem a kritikáról. Hogy lehet, hogy itt nagyon, hogy egy páran itt tartotok nagyon a kritikától, és azért nem mertek bizonyos komfortzónán kívülre lépni. Úgy érzem, hogy ezt itt át kell ugrani. Nem szabad azzal foglalkozni, hogy ki mit gondol, úgyis lesz mindig valaki, ahogy már az előbb elmondtam, mindig lesz valaki, aki kritizálni fog. Teljesen mindegy, hogy mennyire csinálod jól a dolgokat. Mindig úgyis lesz valaki, akinek nem fog tetszeni, aki kritizál, aki mit tudom én. Úgyhogy úgy érzem, hogy ez egy elég nagy visszatartó elő itt nálad ezzel a határozatlanság lappal. De ez ne tartson vissza, vízöntő, ez ne tartson vissza, mert saját magadat gátolod, és a saját szerencsédet és sikeredet halasztod el azzal, hogy mások véleményére adsz. Meg fogod találni a közönségedet. Meg fogod találni azokat az embereket, meg fogod találni azokat a lehetőségeket, amire szükséged van. Akik az emberek, ugye, hogyha emberekről beszélünk, akik értékelni fogják azt, amit te csinálsz. Amit te őszintén csinálsz, mert ugye beszéltünk már arról is, hogy ne add el magad. Úgyhogy lehet, hogy még egy kis idő, de mondom, azért itt lesz valamilyen változás, nem annyi, mint szeretnéd, de lesz itt változás, és ez segíteni fog téged abba, hogy előre haladj továbbra is. Nincs több kártyám, úgyhogy nincs több paklim, úgyhogy menjünk ki szerintem tovább a kihívásokra. Most már van 2 kicsi paklim, és össze fogom keverni a lapokat köztük. Bár mondjuk nem, mert méretben különbözőek még mindig. Oké. Tehát nézzük neked a kihívást, ami a kardok ásza. Elnézést. Tehát ezzel a kardok ászával amúgy nem tudom, hogy miért köhögtem, mert már nem vagyok megfázva, úgyhogy ez valószínűleg a te energiád volt, torokcsakra probléma, nem nagyon mersz kimondani valamit, nem nagyon mersz kiállni magadért. Tehát nem mersz felszólalni, ugye már az elején mondtam, itt kommunikációs problémák lehetnek, és itt beszéltünk arról, hogy félsz ugye mások véleményétől. Úgyhogy lehet, hogy nem vagy annyira szókimondó, mint szeretnél az lenni, lehet, hogy nem mered annyira magad fölvállalni, mint amennyire szeretnéd, lehet, hogy bizonyos lépéseket ugye pont ezért nem mersz megtenni, nem tudom, tegyük fel, nagyon-nagyon-nagyon, csak egy példa, tegyük fel, hogy nagyon szeretsz énekelni. És nagyon sokan mondják, hogy nagyon jó hangod van, valamit kéne ezzel kezdeni, komolyabban kéne ezzel foglalkoznod, stb. És félsz. Félsz, hogy az emberek mit szólnak, félsz, hogy mit szólnak, hogyha te az álmaidat akarod kergetni, egy normális munkahelyet, meg ilyenek. Félsz attól, hogy nem vagy elég jó, félsz, sok-sok félelem. És tegyük fel, hogy tényleg nagyon sokan mondják azt, hogy te nagyon szereted ezt csinálni, és nagyon sokan mondják amúgy, hogy tényleg jó vagy, és mondjuk félsz kitenni magad az internetre. Vagy félsz, mit tudom én, jelentkezni valamelyik ilyen énekes műsorban, nem mondok nevet, mert nem reklámozok én senkit, nem is nézem őket, de mindegy. Tehát az is érted, egy mérföldkör, rengetegen lettek sikeresek onnan. És nem mersz. Nem mersz. Gondolkozol rajta, lehet, hogy már átfutott a fejeden, de nem mersz. Nem mersz lépést tenni. Úgyhogy lehet, hogy itt az ideje. Nem tudom, mikor van oda jelentkezés, fogalmam, hogy működnek ezek a dolgok, de ha van ott nyitott terület, és énekelni akarsz, akkor lehet, hogy ez a te időd. Na nézzük, mi van itt. Részletesebben mit tudunk erről a kardok ászáról a kihívásban a vízöntőnek? Erő. Mondtam, hogy szenvedsz ezzel, félsz, nehezedre esik kitartani, ettől függetlenül, hogy ki fogsz tudni, mert én úgy gondolom, ahogy láttam az energiában, hogy ki fogsz tudni, ettől függetlenül azért nehéz lesz, nem lesz ez könnyű. Szükséged lesz a lelki erőre mindenképpen, tehát azért megint csak van itt azért egy hullámvasút energia. Tehát abszolút előfordulhat az, hogy berekedek egyfajtában, pedig tényleg nincsen sem baja most a torkomnak. Úgyhogy ez rólad szól, vízöntő. Ez a te energiád, ami megakad a torkomon jelenleg.
olyan itt akadályokban még a vízöntőnek. Mit kezdtem el mondani? Nem tudom, mert a torkom elvette belém szorította a szót. Nem vagy elég magabiztos. Ez itt a te legfőbb problémája a vízöntő. Pakli alján, főpap. Néhányan itt féltek elköteleződni emellett az irány mellett. Ezzel a főpappal, ugye a főpap az lehet elköteleződés, ugye házasság, stb. Tehát néhányan, itt van egy karrier, itt van egy valami, amit szeretnétek csinálni, és féltek emellett elköteleződni, féltek teljesen belevágni, és mindent beletenni, és olyan igazán oda tenni magad, hogy mindent megpróbálj, hogy ez sikerüljön. Félsz, mert félsz, hogy nem vagy elég jó. Én még 9-esen. Néhányan lehet, hogy féltek attól is, hogy anyagilag nem fog titeket ezt fenntartani, hogy nem fogsz tudni belőle megélni, stb. De itt inkább a magabiztosságot éreztem először, amikor kiesett ez a lap. Hogy azért nem mersz bizonyos lépéseket megtenni, vagy bizonyos dolgokat kimondani. Nézd meg a torkom. Nézd meg, hogy a torkommal mi történik. Nem bírom befejezni a mondani valómat. Egyszerűen nem mersz kiállni magadért, vízöntő. Mert nincs önbizalmad. Nem bízol magadba. Nem bízol magadba, nem bízol a tehetségedbe, nem bízol a tudásodba, akármi is legyen ez. Ebben az útban, amit nagyon szeretnél csinálni, amerre nagyon el szeretnél indulni, nem bízol benne. Ez itt a legnagyobb kihívásod októberben. Megint itt van nekünk a kardok apródja. Valamilyen lépést meg kéne tenni, valamit el kéne mondani, valakivel kéne kommunikálni, de nem megy, mert a kihívásban vagyunk. És itt van ez a főpap. Tehát nem mersz teljesen elköteleződni mellette, mert úgy vagy vele, hogy nem vagy elég jó, hogy nem fogsz tudni megélni belőle, hogy nem fognak értékelni, hogy mit tudom én, valami félremegy. Úgyhogy igen. Jelenleg ez a legnagyobb kihívás számodra, kedves vízöntő. Hogy bízz igazán önmagadban, kitarts, és menj előre, és csináld, és állj ki magadért, és szólalj fel, és nyújtsd be a jelentkezést, nyújtsd be a portfóliót, nyújtsd be a, mit tudom én, menj a közönség szem elé, tedd fel magad az internetre, menjél el ezekbe a tehetségkutató műsorokba, nem tudom, hogy mit kell csinálnod neked személy szerint, de itt az ideje. Kockázatot vállalni, és bátornak lenni, és menni, és csinálni, mert a szerencse melletted van, ahogy láttuk, de saját magadat tartod vissza. Jelenleg saját magadat tartod vissza, mert tele vagy félelemmel. A félelmeid tartanak vissza jelenleg. Oké, nézzük, mi van itt az utótarotban. Kihívásokra. Mit látunk a kihívásokra a vízöntőnek az utótarotból? Október, energia, októberi kihívások. Mit mondtam? Csillagkártya. Félsz a sikertől. Félsz, hogy nem leszel sikeres. De az is lehet, hogy magától a sikertől félsz. Mert nem tudod, hogy fogod tudni kezelni, hogyha megtörténik. De egy sokatoknak úgy érzem, hogy egyszerűen csak nem hisztek benne. Nem hiszek benne eléggé. Nem hiszed el legbelül, legmélyebben a lelkedben, hiába hív téged erre ez az út. Nem hiszel teljes mértékben benne, hogy ez sikerülhet neked. És hogy sikeres lehetsz ebbe. Tele vagy kételyekkel. Botok 4-ese. Stabilitás. Kihívásoknál vagyunk, ugye? Nem érzed. Vagy nem érzed magad jelenleg stabilnak, vagy ezen az úton vagy ezt az utat nem érzed stabilnak, de itt mindenféleképpen az a bajod. Az a bajod, hogy ez túlságosan képlékeny, ez túlságosan instabil, ez nem megbízható. Ahogy mondtam, nem mersz elköteleződni. Önszabotás. Önszabotás legnagyobb energiája, kardok 7-ese. Saját magad alatt vágod a fát, vízöntő. És itt most mindenféle módon beszélek most erről, egyszer kedvesen, egyszer szomorúan, egyszer mérgesen, egyszer így, meg úgy, meg amúgy, mert akarom, hogy értsd meg azt, hogy igenis képes vagy rá, és igenis okkal érzed ezt a hívást, okkal van ez a tehetséged, okkal akarsz ezen az úton elindulni, amit a lelked kíván, azt okkal kívánja, nem győzöm hangsúlyozni. Azért kívánja, azért akarod, mert képes vagy elérni. A kérdés az, hogy megteszed-e, belefekteted-e a munkát.
És nem csak otthon az íróasztal fölött, hanem például, amikor a személyiséged van tesztelve például, meg az önbecsülésed, meg a bátorságod, amikor ki kell állni a színpadra. Vagy amikor, mit tudom én, hogy mit kell csinálni a te területeden. De amikor oda kell tenni magad, amikor ki kell lépni a komfortzónából, azt a munkát beleteszed? Nem tudom. Nem úgy néz ki, nem tudom. Látom, hogy ez itt van a kihívás pozícióba, de nem tudom, hogy ki mit fog lépni. Van, aki megteszi, van, aki nem. Lesz olyan vízöntő, aki megteszi, és halál sikeres lesz, és lesz olyan, aki nem teszi meg. Mert túlságosan fél. Félelmeiden kell dolgozni. Úristen! Pakli alján, kardok 8-asa. Olyan gyönyörű. Imádom ezt a paklit már most. Már most imádom ezt a paklit. Kardok 8-asán, ugye, az szorongás. Az olyan probléma, olyan félelem, ami a fejedben történik. Ez a kardok 8-asán ez a nő éppen ki van szabadítva a kötél fogságából. De ott voltak végig a kardok. Végig le tudta volna vágni magáról. De nem. Ő megvárta, amíg valaki jön és levágja róla. Mindegy. A lényeg az, hogy útban van kifelé. Te útban vagy-e kifelé, vízöntő? Vagy te is vársz valakire, hogy jöjjön és megmentsen? Nem biztos, hogy mindenkinek jön valaki, aki megment. Vágd ki magad ebből a mentális börtönből, vízöntő. Tessék, jelzések, pikpak, mindenhol. Itt az ideje. Itt az ideje, hogy levedd a köteleket magadról, és szabadjára engedd magad. Wow. Wow. Oké. Jaj, nem is kevertem a paklit, mert csak az energiát néztem az alján, nem? Ja nem, de ott vannak a lapok, jó, csak eltűnik a többi tarot között. De, jó, akkor nézzük a ragyogó nap jóslatát, és utána szerintem én ezt itt hagyom neked mára. Tehát nézzük, mi van még itt a kihívás kategóriában vízöntőnek, mi az, ami még kihívást okoz neki ebben a hónapban. Persze, hogy elrepül. Mi az, ami kihívást okoz még vízöntőnek ebben a hónapban? Van itt egy státusz, van itt egy felmagasztalás, és egy szeszély. Szeszély. Nekem erről a szeszélylapról most egy picit az jut eszembe, hogy nehezedre esik felvállalni a különlegességedet. Ezért mondtam a karrierkirakásba, ne add el magad. Állj ki magadért, állj ki a stílusod mellett, állj ki amellett, amit a magadénak érzel, ami felől érzed a hívást, ami, nem tudom, tegyük fel, hogy valaki zenész, és egy bizonyos stílusba próbálsz betörni, és elmész mondjuk egy ilyen, mit tudom én, tehetségkutatóba, és ők teljesen egy másik irányba akarnak terelni téged. Egy teljesen másik irányba. És ez abszolút nem az, amit te akarsz csinálni, ez nem az, amerre a szíved szólít téged. Ugye láttam már egy pár ilyen esetet a celebvilágban, akik eléggé megszívták ezzel, hogy hagyták magukat, hát ugye, hogy eladták magukat, aztán utána megszenvedtek, és utána meg az egészet már a pokolra kívánták kb. Úgyhogy te nem akarsz erre a sorsra kerülni. Na most ez a zene, az csak egy példa. Legyen ez, lehet ez akármi más, lehet ez, mit tudom én, festészet. Tehát lehet, hogy neked van egy adott stílusod, és te abba szeretsz dolgozni, de valaki más meg mégis egy teljesen más stílusú munkára akar téged felvenni, vagy megbízni, vagy akár szerződtetni hosszú távon, bármi is legyen ez. És akkor ott vagy, hogy oké, körülbelül azt csinálod, amit szeretnél, de nem igazán. És utána utálni fogod az egészet. Úgyhogy nekem erről a különlegesség jut eszembe, hogy ne add el magad, ne áldozd fel a te víziódat más víziójáért. Néhány tudnak, ez akár lehet egy könyv, vagy egy forgatókönyv, amit írtok, ugye írók is vannak itt köztetek, vagy lehetnek, nem tudom. És lehet, hogy át akarnak egy csomó mindent iratni veled, és te úgy vagy vele, hogy úristen, ennyi változtatás után ez már nem is az én művem. Eladod magad, eladod a művet, vagy nem?
Úgyhogy ez rajtad áll, de ez egy kihívás lesz számodra, mert úgy érzed, hogy nem igazán értékelik azt, amit te akarsz beleadni, hanem csak egy bizonyos részét kedvelik mondjuk a te munkádnak, tegyük fel, ha énekes vagy, akkor mondjuk a hangodat, de nem a stílusodat, stb. Példák, amiket elmondtam. És úgy érzem, hogy teljes mértékben önmagadnak kell maradni, hogy boldog tudj lenni ezen az úton. Van itt egy státusz, van itt egy felmagasztalás. Úgy érzem, hogy nem érdekes módon ebből a státusz felmagasztalásból egy kis türelmetlenséget érzek. Tehát, hogy itt nehezedre esik. Hát ugye, hogy itt van a kitartás lapja. Nehezedre esik kitartani. Kitartasz, csinálod, de időnként vannak pillanatok, amikor rohadtul bele vagy fáradva, és nagyon-nagyon el akarnád már engedni, és nagyon-nagyon várod már ezt a felmagasztalást, ugye a sikert, de nehezedre esik. Nehezedre esik kivárni ezt a státuszt, nehezedre esik türelmesnek lenni. Kivárni ezt a felmagasztalást, hogy végre azt tudod csinálni, amit akarsz. Ez egy ilyen út sajnos, ezt ki kell tapasztalni, hogy tesztelve vagy folyamatosan, hogy mennyire akarod ezt, akarod-e igazán. Igen, okkal kaptad meg az ajándékot, a tehetséget, a lélekhívást, akármit, de ettől függetlenül neked is dolgoznod kell érte. Tehát neked is be kell bizonyítani azt mit tudom én, az univerzumnak, az égieknek, Istennek, akárkinek, ugye, akibe hiszel, hogy akarod ezt eléggé, hogy alázatos vagy. Alázat. Alázattal kell fordulni a szenvedélyed felé. Ha nem vagy alázatos, akkor vagy nem fog sikerülni, vagy nagyon félre megy az utad, vagy egyszerűen nem fog boldoggá tenni. Alázatosnak kell lenni. És maradni. Ez az alázatosság most nagyon bejött a fejembe. Mondom, tessék, megint. Dupla igazolás. Na, és szerintem nekem ez itt idő is, hogy befejezzem. Úgy érzem, hogy na jó, most már csend legyen. Úgy érzem, hogy azért én itt nagyjából mindent sikerült elmondanom, amit kellett. Adtam neked szerintem bőven gondolkodnivalót. Nagyon-nagyon remélem, hogy valami szólt neked ebből. Hogyha igen, akkor azt kérlek jelezd egy lájkkal. Ha még nem tetted meg, akkor kérlek iratkozz fel a csatornámra, hogy le ne maradj a következő videókról, nyomd meg a kis csengőt is. És mindenképp nézd meg a többi jegyedet is, tehát ha más nem, legalább ugye a napjegyed mellett legalább nézd meg a holdat és az aszcendens, főleg az aszcendens nagyon fontos. Nagyon sokan befolyásolja az életedet az aszcendens. Úgyhogy igen, azokat mindenféleképpen megnézném, de én ezt itt hagyom mára. Természetesen, ha szeretnél többet tudni a saját helyzetedről, valami konkrétabbat, valami személyre szólóbbat, akkor személyes kirakásokat még mindig csinálok. Ugye ezeket így csinálom videóban, mint ezeket a videókat, csak ugye nem nyilvános, mint ezek. Tehát ez nem telefonon történik, vagy személyesen, vagy élőben, hanem rögzített videók, mint ezek. Sokat szoktátok ezt kérdezni, úgyhogy elmondom. De az e-mail címem újholtarot@gmail.com, lent van a szövegdobozban, onnan ki tudod másolni, ott dobsz egy e-mailt, hogy érdekelne, és én küldök neked egy tájékoztatót, aztán eldöntöd, hogy melyik érdekel, vagy ha úgy van, akkor tudunk valamit neked esetleg személyre szabni. De igen, csinálom még mindig a kirakásokat. Úgyhogy igen, de én ezt befejeztem mára. Nagyon-nagyon szépen köszönöm, Vízöntő, hogy itt voltál, találkozunk a következőben.